Ó, én édes jó Istenem, oltalmazom segedelmem, vándorlásban reménységem, éhségemben látj kenyerem. Vándorfecske sebe szárnyát, vándorlegény vándorbotját, vándorszékely reménységét. Jézus áld meg Erdély népét. Vándorfecske hazatalál, édesanyja fészkére száll. Hazamegyünk, megáld majd a Csíksomlyói Szűz Mária. A Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Az Úr legyen veletek. És a szeretettel köszöntelek benneteket, akik elzarándokoltatok ide erre a kegyhelyre, hogy ezen a szentmisén a csíksomlyói búcsúval egy időben mi is kapcsolódjunk ahhoz a lelki közösséghez, amely ott Csíksomlyón ma köszönti a boldogságos csíksomlyói szűzanyát. Akik már régebben is jártak itt, azok azt mondták nekem, hogy egy kicsit kevesebben vagyunk, mint korábban. Én azt gondolom, hogy örülni kell, hogy 2 év szünet után ilyen sokan megint összejöttünk. És itt vagyunk, és nem azon kell szomorkodni, hogy kevesen vagyunk, hanem annak kell örülni, hogy újra együtt lehetünk. Itt, ezen a kegyhelyen, lélekben együtt, a csíksomlyói zarándokokkal. Most felolvasom azokat a helyeket, ahonnan jöttünk. Hajdúdorogról, Győrből, Őrbottyánból, Magyaródról, Pilisszántóról, Pilisvörösvárról, Esztergomból, Kesztölcről, Hevesről, Kókáról, Vácról, Sárbogádról, Szolnokról, Solymáról, Pilis-Szentkeresztről, Budáról, Pilis-Jászfaluról, Tahiból, Dunaszerdahelyről, Budapestről, Győr-Újbarátról, Várpalotáról, Székelyudvarhelyről, Katymárról, Gödről, Balatonalmádiról, Pilis-Szentivárról, Pápáról, Cinkotáról, Pomázról, Letkéstől, Székesfehérvárról, Szabadbattyánból, Agádról, Fehércsurgóról, Piliscsévről, Káposztásmegyerből, Kézdivásárhelyről, Gelencéről, a magyarok nagyasszonya Szent Korona lovagrend képviseletében, Csillaghegyről, Ürömről, Óbudáról, Kelenvölgyből, Piliscsabáról, Budakalászról, Érdről, Dunaföldvárról, Rákosszentmihályról, Tatabányáról, Dunakesziből, Pilisborosjenőről, Polgárdiról, Vasszéchenyből, Alsónémediből, Körmendről, Zalaegerszegről, Szombathelyről, Érsekvadhelyről, Leányvárról, Csömörről, Újhartyánból, Szexádról, Budajenőről, Telkiből, Csíkszeredából, Gyömrőről, Gödöllőről, Székesfehérvárról, Epléről, Budakesziről, Magrodról, Debrecenből, Kápolnásnyékről, Pestszentlőrincről, Kerepesről,
és Harkáról. És Rétságról. Még nem mondtad. És Rétságról. Isten hazak mindnyájatokat. Ha körülnézünk a világban, akkor azt látjuk, hogy minthogyha bábeli zűrzavar lenne. Minthogyha az ember megint nem értené egymást. Nem értenénk egymás szavát. Pünkösd ünnepe a nyelvek adományát hozta el. Hogy a Szentlélekre hallgatva újra megértsük egymást, a szeretetnek a szavát, az evangélium szavát. Most a Szent Mise elején bánjuk meg bűneinket, kérjük a Jóisten bocsánatát, mindazért, amikor hagytuk, hogy ez a zűrzavar, a bábeli zűrzavar megzavarja életünket. Kérjük bűneink bocsánatát, hogy méltóképpen ünnepelhessük a Szent Misét, és köszönthessük a boldogságos szűzanyát ebben a pünkösdi Szent Misében. Hogy legyen veletek! Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben Jézus így szólt tanítványaihoz. Ha szerettek engem, tartsátok meg parancsaimat. Én pedig kérni fogom az Atyát, és ő más vigasztalót ad majd nektek. Az igazság lelkét, aki örökre veletek marad. Mert nem csak a Szűz Máriát köszöntjük, akit Csíksomlyón az arándokok fölkerestek, nem csak pünkösdre emlékezünk, hanem a mai napon van 101 éve annak, hogy a tridenti békediktátumot kihirdették. Ma van a nemzeti összetartozásnak a napja. Mindezek kell, hogy ma figyelmünk középpontjába kerüljenek, és erről egy kicsit elmélkedjünk. Vincenti József, kinevezett esztergomi érsek 1945-ben esztergomi beiktatását követően elment Rómába, hogy kinevezését megköszönje 12. Piusz pápának. Első útja Rómába a Célius dombon lévő Santo Stefano Rotondo bazilikába vezetett, abba a templomba, amely 1455 óta a magyar pálosoknak római temploma volt, amelyben azóta a legtöbb magyar emlék található. Ezt a templomot meglátogatva Vincenti bíboros úr ma megszületett az álom, hogy a magyaroknak 1776-ban lebontott zarándokházát újra föl kell építeni. Hogy újra legyen zarándokháza a Rómába zarándokló magyaroknak. Amikor azután 12. Piusz pápa 46-ban bíborossá kinevezte, akkor azt kérte a pápától, hogy ezt a templomot kapja meg címtemplomául. És ezután nagy-nagy erőfeszítéseket tett azért, hogy Szent István zarándokházát újra létrehozza, fölélessze. De tudjuk azt, hogy 1948. december 26-án letartóztatták, és addig nem sikerült a tervét megvalósítani. De fel kell ismernünk, hogy ez sem úgy valósul meg, és nem akkor, amikor, és ahogy megálmodtuk. Jézus apostolainak és tanítványainak is volt álma. Emlékszünk rá, hogy 2 tanítvány húsvét után csalódottan ment Jeruzsálemből Emmauszba, mert azt remélték, hogy majd Jézus helyreállítja Izrael országát. Jeruzsálemben. Akkor, amikor Jézus bevonult. De nem így történt. A közösség jótevője azt mondta, Atya, nekünk nem kell semmiféle kedvezmény, ami az igazolvánnyal együtt jár. Nem akarunk semmit, de azt akarjuk, hogy legyen valami a kezünkben, amely azt sugallja nekünk, hogy mi is magyarok vagyunk, hogy mi is hozzá tartozunk a magyar nemzethez. Néhány évvel később pedig találkoztam egy olasz családdal, akiknek nem született gyerekük. Eljöttek Magyarországra, hogy egy magyar gyermeket örökbe fogadjanak. Végül is
4 magyar testvérrel távoztak. 4 magyar gyereket fogadtak örökbe. Ennek az olasz családnak magyar állampolgárságot adott, amire azóta is nagyon büszkék, hogy 4 magyar gyereknek a szülei lehettek. A Nemzeti Összetartozás napján imádkozunk azért, hogy álmunk, a világon élő magyarok összefogása egyre inkább valósággá váljon. Ez az álom az ilyen és a hozzájuk hasonló emberekben valósul meg. Imádságunkkal a Boldogasszonyhoz könyörgünk, és lélekben bekapcsolódunk a Csíksomlyói kegyhelyen összegyűlt sok százezer magyar imájába. Csíksomlyón a magyarok összetartozása a világ sok részéből érkező zarándokkal kézzel fogható, látható jelképe annak a láthatatlan összetartozásnak, ami kell, hogy összekapcsolja és összefogásra késztesse a világ magyarságát. Egyre inkább tudatára kell ébrednünk annak, hogy ha mi magyarok nem fogunk össze, akkor ezt rajtunk kívül senki meg nem teszi. Gyarlók és esendők vagyunk, amit sajnos kifejez a mondás, ahol 3 magyar együtt van, azok 4 felé húznak. Szükségünk van ezért segítségre. Csíksomlyón égi édesanyánkhoz zarándokolunk, hogy anyai szeretetével vonjan bennünket magához. Ő fogja össze a világon szétszórtan élő magyarok kezét, hogy minden magyar ott, ahol él, ahová a történelem vihara sodorta, legyen igaz magyar, lelki közösségben hazájával. Holnap pünkösd ünnepe lesz. Arra emlékezünk, hogy az apostolok Szűz Máriával együtt elnyerték a Szent Lelket. A lélek arra indította őket, hogy a Jézustól kapott küldetésüket bátran teljesítsék. Tanúságtételüket a sok nemzetből összegyűlt zarándokok mind megértették. Csíksomlyón és itt is. Mi is Máriával együtt imádkozunk. Kérjük a Szent Lelket, hogy erősítsen meg bennünket is. Tegyen bátorrá. Álmunk megvalósulásával, a nemzeti összefogással a népek körében kovásszá akarunk válni. A Szentlélek adja meg, hogy más népek megértsék a magyar nemzet összefogásának üzenetét, hogy a Jézustól kapott küldetés alapján Szűz Mária segítségével a megbékélés, egymás megbecsülése, az összefogás, összetartozás munkái akarunk lenni a családban, egyházközségünkben, egyházmegyénkben, nagyobb közösségünkben, a világ népei között. Befejezésül idézem azt a szép imádságot, amely a mai csíksomlyói zarándoklatnak a mottóját idézi, Szűzanyához fohászkodva: Mária, békét adj szívünkben, békét családunkban, békét nemzetünknek, békét az egész világnak. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól.
Többen találkozhassunk, hogy tartsuk ezt a szép hagyományt, amely több mint 10 éve elkezdődött, és lélekben kapcsolódjunk itt ezen a helyen a csíksomlyói búcsú résztvevőihez, zarándoklataihoz, és a kegyhelyen résztvéve a Szentmisén megújulva a Szentlélek kegyelmeit, adományait lelkünkben megújítva folytassuk életünket, és amikor nem vagyunk együtt, akkor is lélekben kapcsolódjunk egymáshoz, nem csak ezen a napon érvényes a nemzeti összetartozás, hanem hogy minden nap, életünk minden napján ebben a gondolatban éljünk, és tegyünk tanúságot arról a hitünkről, amelyben itt, ezen az zarándokhelyen ma meg akartunk újulni. Az Úr legyen veletek! Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A Szent Mise áldozatot bemutattuk, küldetéstek van, járjatok békével. Istennek legyen hála. Jó kedvel
legyen minden. És a lelkedben. Krisztus szent teste és vére ünnepét ünnük. Ez az az ünnep, amikor körbeletlen, körbeboroztuk az utáni szentséget. Tulajdonképpen megfordult is abban, hogy az Isten az van. Jézus azt mondta, hogy veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Az utolsó vacsorán Jézus kezébe vette a kenyeret, áldást mondott, azután megtörte és odaadta a tanítványainak ezekkel a szavakkal. Vegyétek és egyétek, ez az én testem. Ezek az evangéliumi. Áldunk téged, Krisztus! Melyek Jézus, nekünk vagyunk, testamentumban. Szentsége velünk maradjon. Kérünk azt, hogy jelenlétét úgy tiszteljük a földön. Fáradt elme
Evangélium Szent Márk könyvéből. Küldött egy harmadik szolgát, ezt megölte. És még több más szolgát küldött. Ezek közül némelyeket megvertek, másokat megöltek. Mit tesz majd a szűnjövő? Nem olvastátok az írást? A kő, amelyet az építők elvetettek. Ja, ugye rossz elejénak. Gyere. Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben Kafarnaumban Jézus tanított. Én vagyok az élet kenyere. A kenyér pedig, amelyet én adok, az én testem a világ életére. Jézus így felelt neki úgy. Bizony mondom nektek, ha nem eszitek az emberfia testét és nem isszátok az ő vérét, nem lesz életben. Ez az égből alászállott kenyér. Nem az, amelyet atyáitok ettek és meghaltak. Aki ezt a kenyeret eszi, örökké él. Ezek az evangélium igéi. Ide jöjjetek, ezt a nagy csodát. Nagy szentség,
Evangélium Szent Lukács könyvét. És látást a vakoknak, hogy szabadon bocsássam a letiportakat, és hirdessem az Úr kegyelmi esztendejét. A zsinagógában minden szem rászegedő. Nem mehettél volna. Nem kell.
Arra fél órára. Hát majd bejön, aztán kész. Hol van az a váza? Dicsértessék. Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Úrunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a te lelkeddel. Szeretettel köszönjük mindenkit, akik már ide zarándokoltak erre a helyszínre, ide a Rókus kápolnához, hiszen valamilyen módon nem egy állandó miséző helyünk, hanem mégis más, mint a megszokott módon a templom. Szeressénket felelni, ideinkhez hasonlóan, Szent Rókusról tiszteletére. Találják azokért az egykori építőkét, egyfajta hálaadással a pestis járványtól való megmenekülés után építették azzal a szándékkal, hogy Szent Rókusnak ezzel is hódoljanak, megköszönjék, kifejezzék a tiszteletüket, szeretetüket, hálájukat, hogy a település és annak akkor minden lakója úgy mondhatjuk, hogy mentes maradt, életben maradt a pestis járványnak az idején. Eszter és Istvánért, fiáért Istvánért, család elhunyt tagjaiért és a Mari család megvédőért. Kejtnek lelkiismeretükért és megvédőért. Krisztus kegyelme, Uram irgalmat, Uram irgalmat, Uram irgalmat. Tajnák anyjem, tíz nekem, Galilees gyerek. Abban az időben így szólt Jézus. Szeressétek ellenségeiteket, tegyetek jót, adjatok kölcsön, és semmi viszonzást nem várjatok. Így nagy jutalomban részesültek, és fiai lesztek a magasságbelinek, hisz ő is jóságos a hálátlanok és gonoszok iránt. Legyetek tehát irgalmasok, amint atyátok is irgalmas. Ne mondjatok ítéletet senki fölött, és akkor fölöttetek sem ítélkeznek. Ne ítéljetek el senkit, és akkor titeket sem ítélnek el. Bocsássatok meg, és nektek is meg. Adjatok, és akkor is. Jó, tömött, megrázott és kulcsoló mértékben mérnek fölöttekre, mert amilyen mértékkel kimértek, olyannal mérnek majd nektek is. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus. A szenteknek a tevékeny segítségében, hiszen mondhatjuk, hogy az ő tevékenység az Isten országában, attól mondjuk is, hogy a szentek közösségében együtt vannak, részére kérünk, az is az Istennél meghallgatásokban. Kérünk testvérem mennyei atyánkat, üdvözítő parancsára, és isteni tanítása szerint így imádkozzunk. Mi atyánk, Aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, jöjjön meg a te akaratod, amit a mennyben, minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, ígértem mi is megbocsátunk az ellenünk. szabadíts meg, kérünk Urunk minden gonosztól, hogy figyessen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk. Még reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőség és eljöttél.
azért. Azért mondtam, hogy a Shelling Fields megkívül. Erre mit csinál? Hát majd hogyha mit? Sellingéktől van itt valaki? Sokan. Akkor azokat kérem ide. Te vagy a... Mondjátok meg! Van itt a... Terítsd fel hazánkról a békesség napját. Indítsd hazánkra
Ez a szemetes kutyát. Vegyetek süteni. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, miképpen mennyben, azonképpen itt a földön is. Minden napi kegyelünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe. Ajándékot hozott, te királynő, szűz még élen, irgalomra adhatott. Választott,